Sziasztok, Dani vagyok, ez itt a Minecraft sorozatom második része. Na, az előző részben nem nagyon történt semmi, csak annyi, hogy találtam itt egy jó kis hegyet, amire felépítkeztem. Videón kívül megcsináltam a házat, ágyat, csináltam egy kis konyhát, és akkor az lesz, hogy elmegyünk szerintem bányászni, és megcsináljuk a háznak a második emeletét. Na szóval, akkor menjünk is lefele. Itt van 9 bot. Jó. Elmenünk fát vágni, és csinálok csákányt. Ételem van? Nincs. Szóval akkor menjünk is lefele. Először szerintem vágok egy kis disznót. Au! Ez fájt. Adott 2 bőrt és 1 húst. Hát ez nem valami szerencsés. Általában a tehén az 3 húst szokott adni. Most ott alul a bal alsó sarokba nem annyira látszanak egy gombot, mert állítani kellett a képvásznon, és így tudtuk megoldani, hogy jó beleférjen a képbe. Na, hol vagy? Oké, akkor megyek fát vágni. Ja, igen, és el is felejtettem, hogy felültettem egy fát, mert nem akarok nagyon elmenni. Itt is van, majd ez az igen. Nőttek fák, de jó. Láttam, hogy sokan néztétek az első részes képest, elnézést, egy kis pösszesség, első részes képest 20, vagy lehet, hogy azóta már többen is megnézték, és egy feliratkozást már kaptam is, szóval várom továbbra is a feliratkozásokat, lájkokat. Egy alma. Sapling. Ott is van egy fa. Felmegyünk, és csinálok fát, vagyis wooden plankset. Fadeszkát. Oké, akkor lett egy stack és egy 8 darab fadeszkánk. Ezt a 64-et berakom. És csinálok hoppá 2 darab csákányt, plusz még egy kardot. 4 botot berakom, meg a baltát is. Jaj, akkor már bőrt is. A húsokat kiégetem gyorsan. Na. Nem itt.
Ja, beraktam. Hát, ilyen szép kis konyhát csináltam. Kész is egy hús, vagyis 2 darab, most jön a tehén hús. Elnézést, hogy csak fáradt a hangom, de nemrég keltem fel. Nem. Jó, akkor elvileg most is generálódni kell. Igen, már generálódok is. El is fogyott a fánk. Akkor most visszamegyek gyorsan, és megnézem, hogy áll a nap. Ja, ott is van. Juhu. Becsukjuk a konyhát. Ott is becsukkoljuk. You can only sleep at night. Megnézem a mapet. Hát még nem nagyon sok területet fedeztem fel, majd lesz. Majd megyek ilyen túrára. Szerintem arra el fog menni. Kiveszem a baltát. Hol a balta? Ja, ide beraktam. Hú, lőtt egy fa. A vágás, ez a legunalmasabb a Minecraftban. El is tört a baltám, a fabaltám. Becsukoljuk, és alszok egyet. Oké, már is nappal van, és elmegyek kőt bányászni, hogy legyenek fa dolgaink, vagy fa kő dolgaink. Ó, hol van? Ó, találtam egy barlangot.
Innen majd visszajövök. Majd elmegyek oda a barlangba. Ott azt hiszem, láttam szenet, és csinálok fákját. Bot. Sok fa kell. Ez az egyik alapja a Minecraftnak. Elég unalmas, tudom, de hát nem tudunk mit csinálni. Most kicsit gyorsabban megy, mivel már fejlettebb baltánk van, még pedig kő balta. Oké, innen az összes fát kivágtam. Már megint sapling. Jó, most akkor úgy random elültettem. Na. Igen, most akkor elteszem a kebőt, a búzát, a kardot, vagyis az egyik kardot. Most egy kicsit rendezkedek, mégpedig ezt így, na, így, és így. Mehetünk is. Jaj, nem kéne leesni. Remélem van ott szén. Hol sziszeg az a pók? Jaj! Jaj! De megijedtem! Hú! Te jó Isten! Jó, de megijedtem! Hátraforrok és egyszer csak elugrik egy creeper. Jó lenne talán egy kis szenet. Itt azt hiszem lemegyek. Jó, de sötét van, ide mégsem jövök. Itt mi van? Barlang. Itt sincs semmi. Szén.
akkor erre emlékeztem. Elnézést a kaputelefonért, nem tudom, hogy halljátok-e. Ó, szia! Felmegy a lépcsőn a szemét. Hoppa! Elindulunk lefele a falba. Ohó, szén! Mennyi szén? Szinte a Minecraftban egy helyen ilyen dolgokból, a szénből van a legtöbb. Hát nem szinte, hanem biztos. Jaj, azt hittem, hogy ott már leesek. Nincs nálam fa. De jó. Építek egy oszlopot, hogy tudjam, hol van. Most felmegyünk, és csinálok fákját, és lemegyek oda, abba a barlangba, hogy itt találtam. Na, sziasztok, itt a vége, egy kicsit elcsúsztam, sziasztok!